Sziasztok! A mai videóban ezt az édes kis sapkát fogjuk elkészíteni, de felnőtt méretben, amire biztos, hogy szükségünk lesz hozzá egy valamilyen gombolyag. Hát én most jelenleg ezt a fehéret választottam, és mivel látható, aránylag azért elég vékony a fonalzata, a fonal vastagsága, ezért dupla fonálként fogom ezt használni. Aztán biztos, hogy kelleni fog hozzá egy olló természetesen, és én használni fogok hozzá ilyen, mint láthattátok, ezen is van rajta egy ilyen felirat, hogy kézzel készült. Ezeket nagyon szeretem a díszítésben, mert ezek bőrből készültek, és tényleg annyira illik a stílusához, annyira jól megy hozzá, hogy azt gondolom, hogy nagyon szuper jól mutat a sapin egy ilyen felirat, akár vagy bármilyen kis cuki, például van ilyen cicás is, ami lábnyomokkal van tele. Ezeket az AliExpressről szoktam rendelni, vagy van ilyen méhecskés például. Hogyha úgy gondoljátok, hogy szeretnétek ti is, akkor berakom a videó alá majd a linket, és csak írjátok meg, hogyha érdekel titeket. Természetesen nem szeretném ezt erőltetni, kinek mi tetszik. Most úgysem ez a lényeges, hanem akkor kezdjünk neki a minta elkészítéséhez. Amint mondtam, duplán fogom, igen, ezt akartam mondani, hogy már ugye elkészítettem előre a saját méretemet az én saját fejemhez. Már korábban elmondtam egy másik videóban, mert élőben elkezdtem felvenni ezt a videót, csak annyira bonyolult volt az egész, és nem úgy jött össze, hogy szerettem volna, ezért sajnos nem sikerült. De amit erről tudni kell, hogy ez a minta, ezt úgy hívják, hogy relief pálca, és ennek az a tulajdonsága, hogy ez egy ruganyos rész a horgolásban. Azért szeretem ezzel kezdeni én a sapkákat, mert most visszahozom ezt példának, mint tudjuk, ugye az alapsapka legtöbb helyen mindig föntről indul. Varázsgyűrű, 12 egyreállításos pálca, vagy 10 egyreállításos, vagy 6, attól függ, mekkora méretet készítünk, és mindig egy meghatározott számú körrel indul, amit duplázunk, aztán minden második szembe duplázunk, aztán minden harmadik szembe duplázunk, és így az határozza meg a fejnek a méretét, viszont sokszor van, hogy ez a méret, ez nem passzol mondjuk egy fejhez, egy gyermek fejéhez. Ezért én nem igazán szeretek ezzel dolgozni, hanem nekem ez a kedvencem, amikor egy ilyen alsó részt tudunk készíteni. Ez lényegében azon is segít, hogyha megnézzük a sapkát, mutatok valamit, nézzétek csak, ez ami már kész van. Látjátok? Még csak bedugtam a kezem, de aki észreveszi, ez láthatja, hogy mi történik. Ez a rész, ahol ilyen lágy, puha esésű, ez magától szétnyílik. Ez mit eredményez? Azt, mint amikor a nadrágnak a szára, vagyis a nadrágnak a derék része, ugye puha, és jó érzés felvenni, ezért ezáltal ezt a sapkát sokkal jobb érzés lesz felvenni, mert ott, ahol a hajunk van, ahol nem érezzük a nyomást, és nem érezzük azt, hogy rá simul valami a fejünkre, ott teljesen mindegy, hogy milyen az állaga, itt ugye kemény és tartja magát, viszont ott, ahol a homlokunk van, és ahol nem kényelmes, hogyha megnyomódik, és nem kényelmes, ha feszül, és nem kényelmes, hogyha vágnak ezek a részek, ott pedig puha. És pont azon a részen puha, ahol kezdődik a homlok, és elkezd fölfelé csúszni már, ugye van egy ilyen a fufru résznél, ott így megy hátra a fej, ez a rész még rásimul a homlokra, és ez a rész pedig elmegy hátra, amibe bekerül a kis buksika. Szóval, hogy szerintem ez egy nagyon-nagyon jó kezdési mód arra, hogy egy puhább, egy jobb minőségű sapkát tudjunk eredményezni. A másik része, ami még nagyon pozitívum benne, hogy te magad tudod a saját méretedet benne meghatározni. Ennél nincs megszabva, hogy te most kifejezetten egy 2 éves gyerekre horgoljál 10, 50, 20, 30 akármennyi sort, hanem ahogy csinálod a méretet, úgy folyamatosan a fejedhez tudod emelni, és le tudod méretezni, és te magad tudod beszabályozni azt, hogy azt szeretnéd, hogy ilyen feszes állapotban legyen rajtad a sapka, vagy kicsit gyengében, vagy esetleg egészen puha állapotában kerüljön a fejedre a sapka. És ahogy fejlődik a fej,
Ezáltal ez a méret, mondjuk tegyük fel, ez egy 10 éves gyereknek a mérete, ez a méret, ez tud akár 10-12 éves gyerekig is terjedni, és így nem kell 2 évente mondjuk új sapkát venni, hanem ezt a méretet egy picit nagyobb gyerekre is akár fel tudod adni. Mit tudom én ezt a méretet, most nem akarok hülyeséget mondani, de rápróbáltam a 8 éves lányomra, rápróbáltam a 11 éves lányomra, és rápróbáltam a saját fejemre. Nem egy a méretünk, egyértelműen nem egy a méretünk, viszont emiatt, a rugózás miatt mind a hármunk fejére tökéletesen passzol ez a sapka. De ez most hagyjuk is, ez csak a rizsa része, viszont fontosnak tartottam ezt is elmondani, hogy másnak is legyen rálátás arra, hogy miért jó szenvedős, mert sokáig tart elkészíteni, de miért is jó ez a típusú sapka. És akkor most kezdjünk is hozzá. Elsősorban láncszemet fogunk készíteni. Na ez megint egy olyan dolog, hogy kinek milyen magas homloka van. Ez a rész általában a homlokat védi, de van, aki szereti, amikor ez a rész fel van hajtva, és mivel mindkét oldala teljesen egyforma, nézzétek, csak felhajtom ezt a sapit, ott, ahol ugye elkezdtem ezt a másik mintát már készíteni, egészen odáig fel lehet hajtani, és ha mondjuk tegyük fel, így teszem ide ezt a kis formát, ide, mennyire jól néz ki, ugye? És az is tök jól néz ki, hogy fel van hajtva, még úgy is igaz, ez a felső rész nem túl elegendő egy kis fejre, de még így is tök jól néz ki, és tényleg egyszerűen illik hozzá még ebben a verzióban is, hogyha felhajtom ezt az alap lenti részt. Szóval a szám szerint, hogy hány láncszemmel kezdjük, én ezt dupla fonállal készítettem, maga a fonalam 2-2,5, 3-3,5-ig terjed, de duplával vettem, és ezért én ehhez egy 5-ös horgolótűt fogok használni, és akkor most kezdjünk hozzá. Első körben 9 darab láncszemet fogunk használni, vagyis hát készíteni, nem használni, bocsánat, készíteni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Azért ajánlom ezt a mintát teljesen kezdőknek is, mert nagyon részletesen mindent el fogok magyarázni, mi hogyan készül, minek mi az elnevezése. Ezek a láncszemek. Most mi készítettünk 9 darab láncszemet, és miért 9-et? Alapjáraton 8 darab láncszemünk lenne, de mi innentől kezdve rövid pálca sort fogunk használni mindenhol, és a rövid pálca sor magasításának a megegyező magassága egy darab láncszemmel egyezik meg. Szóval minden egyes alkalommal, amikor bármilyen mintát készítetek, és rövid pálca sor van emelésnél, akkor mindig egy darab láncszemet kell emelni. Amikor fél egyráhajtásos van, akkor 2 darab láncszem a megfelelő magassága, azzal egyezően, és amikor egyráhajtásos pálcát készítünk, akkor pedig 3 darab láncszemet emelünk fel, mert az annak megegyezően ugyanaz a magassága. És akkor most menjünk végig a soron. Szóval ide emeltünk egyet, ugye ez a 9. láncszemünk, és visszahurkolva nem ebbe a láncszembe teszem, mert ide nem szabad belehurkolni már, mert akkor igazából ugyanabba a szembe hurkolni, meg igazából nagyjából fizikai képtelenség is lenne ugyanabba a szembe hurkolni, hanem a mellette lévőbe fogom letenni az első rövid pálcámat. Az első rövid pálca így készül el. Belecsúsztatom a lukba a tűmet, ráhurkolok a tűre, és egyszerűen áthúzom. Megint belecsúsztatok a tűbe, áthúzom, és áthúzom megint. Bele a tűbe, áthúzom, és megint áthúzom. És így haladok egészen a sor végéig. Arra nagyon-nagyon figyelni kell, hogy amikor a sor végére érek, ugye itt sokszor zavaró az, hogy hopsz, ott egy csomó, de ott egy láncszem, akkor az még ott egy láncszem vajon? Vagy az már az utolsó, vagy nem, vagy de? Ez itt, ez a csomónk, ezzel nem kell foglalkozni.
ez az utolsó, ez itt a láncszem. De ha nem vagyunk benne biztosak, akkor leszámoljuk. Mennyit is készítettünk? Itt tudunk számolni. Mindig a fonattal tudunk számolni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hogyha 8 darab fonatunk van, akkor tökéletesen dolgoztunk. Most emelünk felfelé megint egy láncszemet, és most fogjuk elkezdeni készíteni az úgynevezett relief pálcát. A fonatomat, a fonatnak 2 oldala van, itt ezzel szemben megint nem foglalkozunk, mert ez csak a magasítás. A fonatot ketté vesszük, és a felső részébe ezt a relief pálcát készíthetjük előhurkolással, hátulhurkolással. Az a technikája, és az a legfontosabb lényege, hogy mindig ugyanarra az oldalra kell készíteni. Szóval, ha én a kezemtől, a testemtől elfelé lévő távolabbi szembe hurkolom a külső hurkot, akkor minden egyes fordulásnál mindig a külsőbe. Ha pedig belülre csinálom ugyanezt, akkor is mindig egy irányba kell. Mert hogyha oda-vissza csináljuk, akkor megint csak egy egyenes csíkot fogunk kapni, nem lesz olyan a mintánk. Szóval külső szembe a hurkot, egy sima rövid pálcát fogok készíteni. Minden egyes szembe. 1, 2, és itt érdemes számolni, így magadat is tudod kontrollálni mindig, hogy hányadik, vagy hány szemet horgoltál, ezt is elmondom miért, mindjárt. 2, 3, 4, 5, 6, 7, és jön az utolsó. Na, most vagyunk bajban. Már aki. Így lehorgoltam itt a 7 sort. És most hol van vajon az utolsó? Nem látom. Ti látjátok? Olyan, mintha nem is lenne, ugye? Pedig ott van. Csak az van, hogy amikor legelőször elkezdjük a sort, az első rövid pálcán kifordul ide oldalra. És ez attól függetlenül, hogy kifordult oldalra, mindjárt megmutatom, beleszúrok, itt van, nézzétek csak. Itt van az utolsó rövid pálcánk. Sokan azt szokták elrontani, hogy azt hiszik, hogy ott már nincs, és ha megnézem, így jelenleg úgy tűnik, biztos ott egy kicsit kijjebb áll, mert ott volt egy emelés, stb. Nem tudom, és amiatt ott biztos kijjebb van. Nem, ez nem így van. Az ott van még, az az utolsó, ez a 8. És ha nincs meg a 8, akkor nem lesz egyenes a sorunk. Akkor el fog kezdeni így lefelé menni, ahogy most a horgolótű áll. Pontosan így fog elkezdeni lefelé csökkenni az egyik oldal, ha a másik oldalon ugyanezt vesszük, a másik oldal is, és egyszer csak azt vesszük észre, hogy elfogynak a szemek. Többet sem szabad horgolni, most azt sem csinálhatom, hogy oda raktam egyet, így lehet, hogy itt még van még egy, ott lent is lenne egy. Nem, az ott már nincsen. Ha megvan a 8 fonat, már pedig megvan, akkor innentől kezdve nem megyünk tovább, és semmi. Innentől kezdve jön megint az emelés, emelek felfelé egy láncszemet, és megfordítom, úgy szintén. És megint a fonatnak a tőlem távolabb eső részébe fogom a rövid pálcákat készíteni. 2, 3, 4, 5, 6, 7, és 8. Látjátok? Na, itt már jól látszik. Itt most nem esik le az a szem. Nem esik le, de valahogy mégis úgy beleolvad, és nagyon-nagyon nehezen vehető észre, főleg így fehér fonálba egyébként is nehezen vehető észre, de ha jól megnézitek, ott van az a 8. Ott van, és az megvan, és azzal együtt fog nekem egy párhuzamos vízszintes oldalt kialakítani mindkét oldalra. Így most jelenleg nem látszik, mert most kicsit még olyan amorf, de ez akkor látszik igazán, amikor már egy egész hosszú csíkot tudunk horgolni. Egyébként ez a minta tökéletesen illik egy sima, egyszerű csősálhoz is, ami ugye vastagabbra csináljuk, ez a mintát folytatjuk végletekig, és utána a két oldalra a végére teszünk ilyen rojtokat, és már el is készültünk a csősállal. És megint emelek fölfelé egy láncszemet, és ha jól megnézitek, itt már is látszik,
hogy mitől alakul ki, vagy hogyan alakul ki ez a rugózás része, mert hogy már ez is olyan. Ez a relief pálca rész is, ez is olyan, ami már nagyon szépen nyúlik, és nagyon-nagyon mutatós. De megyünk tovább, ugye, és ugyanígy folytatjuk tovább. Még horgolok egy sort, vagy max. 2 sort, és akkor utána áttérünk már az elkészült darabra, és mutatom tovább a következő fázist. Végig megyünk a 8 rövid pálcán, és itt érdemes mindenképp, hát jó, nem mindenképp, mert van, amikor fél egyrehajtásos pálcát készítünk, de van olyan is, hogy egyrehajtásos pálcával készül, viszont most gondoljunk bele, hogy ez a méret egy rövid pálcáé. Na most, ha fél egyrehajtásost készítünk, ez körülbelül ez a méret. És egy egyrehajtásost, akkor ennyivel lesz nagyobb a redő közti rész. Na most számomra nem néz ki szépen az, amikor ekkora nagy távolság van a redő és ez között. Én amikor kötök, én akkor is szeretem 2 szemenként váltani. Előhurkol, hátulhurkol, előhurkol, hátulhurkol, sima fordított, és 2 szemenként változtatom mindig. És nekem az a szép, amikor ennyire sűrűn van egymás mellett, ezért szeretem rövid pálcával készíteni. De akkor most térjünk át a másikra, ezt le is bontom, mert ezt fel fogom használni. Szóval elkészítettem ezt a teljes hozt. Amire oda kell figyelni, hogy ez egy tök jó minta, minden szemszögből. Főleg azért, mert nincsen beszabályozva azt, hogy itt fönt hogyan rendezzem el. Ezeket a szemeket fel kell számolni. Mit jelent az felszámolni? Fel fogjuk horgolni a szélét, mint hogyha nem lett volna vége ennek az anyagnak, hanem ugye innen folytatjuk tovább, és nem utólagosan horgoljuk össze a tetejét az aljával, hanem egységesen innen kezdünk el fölfelé horgolni, vagyis felszámoljuk ezeket a darabokat. És általában a relief pálcánál úgy működik, mindig minden esetben a kezdeti ponttól számolj. Soha ne innen, mert itt nem tudhatod, hogy épp most melyik oldalon is fejezted be, mert innen is más, és innen is más. Ezért a kezdeti ponttól még hozzá, ugye itt kezdtük. Ezért meg kell nézni, hogyha én ide raktam az első hurkom, ide, és így haladtam erre, akkor nekem ez a helyes oldalam, ez, hogy a szárat fölfelé álljon. És innentől kezdve leszámolunk. A számolás az úgy történik, hogy egy sima, egy pupos. Egy sima, egy pupos. Ez itt 2. 2, 4, 6, 8, 10, stb. Nem számolom most végig, fogalmam sincs hány szám, és nektek is igazából nem kell leszámolnotok. A lényeg az, hogy amikor elkezdjük a szemeket fölszedni, vagyis hát ide felszemezni, akkor mindenképp úgy kell, hogy kijöjjön, hogy 3-mal osztható legyen. És miért szerencsés ez a minta? Normál esetben ugye úgy kell csinálni, hogy egyet horgolok ide, ebbe a felső részbe, egyet ide lentre, egyet ide fel, egyet ide lentre. De ha nekem véletlenül ez pont úgy jön ki, hogy mondjuk csak egy hiányozna ahhoz, hogy meglegyen az a 3-mal osztható szám, akkor egyszerűen fogom magam, és nézzétek, itt van egy rejtett luk, amiben én azért nem szeretek ide horgolni, mert szétfeszíti az anyagot. És akkor itt tök szépen összeáll, ott fönn meg, ha belerakom, akkor meg így szétnyílik. Viszont a legvégén, ahol úgyis összekapcsoljuk majd, és nem fog látszani, ha pontosan egyetlen utolsó darab hiányzik, akkor fogom, és ide a rejtett lukba teszek még egyet pluszba. A kutya nem fogja megmondani azt, hogy az a minta nem pont úgy kellett volna, hogy elkészüljön. Szóval az ilyesmin ne aggódjatok, azon meg főleg nehogy nem fog stimmelni, biztos, hogy stimmelni fog. Ezt ennél a résznél egyszerűen nem lehet elrontani. Mondom, arra kell nagyon-nagyon odafigyelni, hogy a mintánk 3-mal osztható legyen, a többi nem számít. Szóval, most pedig összeillesztjük az elejét a hátuljával. Ahhoz, hogy el tudjuk tüntetni ezt a fonálrészt rögtön, és ne kelljen vele szenvedni, én már most úgy fogom csinálni, hogy ezt ide berakom, ide a felső szálba, és amikor itt végighorgolom, ezt a szálat is végig fogom horgolni, és szinte akkor el is fog tűnni. Szóval jöjjön egy hurok,
így ráhúzzuk, oké, és ugyanúgy rátekerjünk az ujjunkra, ami szerencsés, ugye mindkét oldalon 8-8 a láncszám, mivel teljesen egységes sort készítettünk. Na most én ezt az egy láncszemet, ami itt van, ezt rá fogom húzni, ide belehurkolom. Elsőnek így külön szedem őket, és nagyon-nagyon fontos, hogy párhuzamosan készüljön, ami mit is jelent az, hogy minden egyes oldalon ugyanannyi, ugyanott, ahol a másik is előfordul. Most mivel itt innen indultunk, ezért itt nem tudsz hova hurkolni, egyszerűen csak ezt a szálat itt összekapcsolod vele, ennyi, egy kúszószemmel. Ez az indulási pont, és innentől kezdve lényeges, hogy párhuzamosan tartsuk a kettőt. Szóval ide húzok egyet, átmegyek a túloldalra, megkeresem az első hurkot. Ezt ne felejtsük ki, és összekapcsolom egyszerűen egy rövid pálcával. De lehet kúszószemmel is, kinek mivel tetszik. Én azért szeretem rövid pálcával, mert akkor rögtön eltűnik ez a szál is. Ha a kúszószemmel csinálnám, megmutatok egy kúszószemet, most belemegyek a második láncszembe, itt úgy szintén a másodikba, és megmutatom, mi van, ha a kúszószemmel csinálom. Egyszerűen az történik, hogy kint marad ez a szál. Látjátok? Ott tök szépen összemegy, viszont itt kint lógicál a szál. Ezért nem érdemes kúszószemezni, de persze természetesen, aki nem így akarja eldolgozni a szálat, csinálhatja kúszószemmel, úgyis nagyon-nagyon tökéletesen szép lesz. Szóval én rövid pálcázom. Egy rövid pálca. Itt ennél sincs szabály, ez teljesen ki, ahogy szeretné, úgy csinálja. Megint összehurkolom az elejét a hátuljával, figyelek a párhuzamra, még van még egy szál, és ha jól dolgoztunk, a legvégére egy hurok itt, egy hurok ott a túloldalon, ez megint csak egy ilyen lelógó hurok, figyeljünk rá, hogy ez a sarokrész. Ez egy ilyen nagyon bugyuta sarok így, tudom, mert olyan hülyén néz ki, de ahhoz, hogy totál vízszínbe legyen mindkét oldal, ahhoz azt a bugyuta sarkot ne felejtsük el belehorgolni, és így lesz meg a 8. És mint az előző videónál, ezt én itt elvágtam és arrébb csúsztam, ennél a felnőtt méretnél én most úgy gondolom, hogy nem fogom elvágni, és nem szeretnék arrébb csúszni, hanem kifordítom, az úgy szintén megmarad. Ja, és levágom ezt a kilógot, mert erre már nincs szükségem. Így, hogy eldolgoztam, így meg már főleg nem fog zavarni egy cseppet sem, és nem tud lebomolni. Oké. És akkor folytassuk itt ennél a résznél, és menjünk itt tovább. Egy picikét azért az zavaró ebben, ha megnézitek, hogy mindenhol nagyon szép, egységes a minta. És itt, ahol össze van varva, talán egy picikét veszít ebből a részből, mintha egy darab szemet elveszítene, de nem foglalkozunk vele, mert ez annyira hátulra esik a fejünknél, hogy akinek haja van, vagy nyaka, akinek ugye vastagabb a haja, és ez teljesen rálógatja a sapkát, meg igazából a tarkónknál van, most őszintén kinézegeti az ember tarkóját, szerintem senki. Szóval emiatt ez így teljesen értelmét veszíti. Most gyorsan összekötöm a fonalakat. Pillanat, és már is vagyok. Első sorban, akkor most fel fogjuk számolni a szemeket. Először is készítünk 2 darab láncszemet felfelé, mert itt ebben az első sorban fél egyráhajtásos pálcákat fogunk készíteni. A tűméretem marad ugyanaz, de aki úgy érzi, hogy szeretné, hogyha a felső rész egy picit szélesebb legyen az alsótól, akkor nyugodtan készítheti ugyanazzal a tűvel. Sőt, lehet, hogy én egy féllel vastagabbat fogok venni, ez 6-os, és megpróbálom úgy, mivel felnőtt méret, és ugye nekünk már azért elég nagy hajunk van, azt hiszem, ez is 5-ös. Na jó, nem találok 50-est. Nem, 6-os találok, akkor megpróbálom egy 6 mm-essel csinálni. Szóval lássuk, hogy így mit eredményez. Ezt a fajtát egy mérettel kisebbet csináltam, mint látható, a felső rész ez picit beljebb is ment, és most megpróbálom egy mérettel nagyobbal csinálni, és meglátjuk, mit eredményez. Szóval fél egyráhajtásos pálcákat fogunk készíteni, és felszámoljuk a szemeket. Itt ugye összehorgoltuk
a kettőt egybe, úgyhogy itt ezt az elsőt rögtön ki is fogjuk venni, és csinálunk csak egy sima, egyszerű, összehurkolt fél egyrájtásos pálcát. És innentől kezdve úgy fogunk horgolni, hogy itt van egy ilyen felső luk, ez lesz az első, oda picikét nehezebb beszúrni, de én jobban szeretem oda tenni, mondom, mint ide, mert attól szétnyílik, és van egy luk mellette, az lesz a másik, és így együtt ez a kettő. Megint a felső luk, így, és mellé jön a másik luk. Megint felső luk, és így haladok egészen az utolsó szemig, láncszemig, bocsánat, itt van egy csomó, na én ezeket még mindig megpróbálom úgy csinálni, hogy amikor húzom a szemet, itt most nagyon feszül, de befeszítem ide, és így azonnal el is tünteti. Akkor megyek tovább. Volt csomó, nincs csomó. Nem is látszik belőle semmi, ugye? Na, akkor mehetünk tovább. Szóval még egy felsőbe, és rögtön mellé, az alsóba. És így haladunk körbe, amíg körbe nem érünk a körbe, és vissza nem érünk ide, erre a pontra. Ezt elkészítem, és utána jövök vissza. Végére értem a sornak, és pont úgy jött ki, tökéletesen, hogy 3 osztható lett. Most összekötöm az elejét a hátuljával, és csinálni fogok egy olyat, az előző videónál nem csináltam, és közben rájöttem, hogy igazából itt lehetne egy ilyen trükköt csinálni, hogy már itt kifelé dudorodjon ez a rész, ugye, ami majd a vége lesz ennek a kettőnek, hogy én itt rögtön ide készítek egy darab rövid pálcát, egyet. És innentől kezdve emelek felfelé még 2 láncszemet, és így lesz meg nekem a 3 darab láncszemem. Na és ezután jön a mintának a lényege. Azért mondtam, hogy 3-mal osztható legyen, mert mindig 3 félpálcánként fogunk dolgozni. Az elsőbe ráhajtok a tűre, bemegyek mögé, kidugom itt a lukon. Megkeresem az első fél egyrájtásos pálcát, elvezetem előtte a tűt, visszamegyek mögé, ráhajtok a tűre, és itt lényegében elől elvezetem a fonalat. Egyik lukon, másik lukon. Majd ezt a kettőt összekapcsolom, és ezt a kettőt is összekapcsolom. Hátul, vagyis hát ilyen elől-hátul hurkolás megint, bemegyek itt lent, ráhurkolok a tűre, vagy igen, ráhurkolok a fonálra, és elvezetem. És 2 darab egyrájtásos pálcánként fogok így haladni. Most jön a harmadik, mert mint mondtam, 3 szemenként haladunk, ráhajtok a tűre, és most nem mögé megyek, hanem elé. Nem, bocsánat, most mögé megyek, rosszul mondtam. Mögé megyek, elvezetem előtte, nem, rosszul mondom, most mondom rosszul, szóval elé megy, bedugom itt, és kiemelem. Mert ezt szeretném, hogy ez legyen nekem majd, ennek a négyzetes mintának, ez a csúszó, ez lesz a külső kiemelt éle lényegében, és ezek a másikak, amit mögötte horgoltam, ezek lesznek a négyzetnek a 3-dimenziós alkotó elemei. És ettől lesz egy kicsit olyan, mint egy kuglóf forma. Azt hiszem, ezt így is hívják, ezt a mintát, hogy kuglóf forma. Szóval most egyszerűen áthúzom a fonalat itt, ezzel kiemelem ezt az egy fél pálcát lényegében, és ráteszek egy rájtásos pálcát. És ezt a mintát fogom ismételni, ezt a 3-as kombót. Szóval ráhajtok a tűre, és most mögé megyek megint. Beakasztom a fonalat, és áthúzom. Majd egy ráhajtásos pálcát készítek. Ismét elkészítem ugyanezt, beakasztom, áthúzom, és egy ráhajtásost készítek. Most jön előről, kiemelem, úgyhogy alácsúsztatok. Így. Áthúzom, és elkészítem az egyráhajtásost. Megint mögé megyek, 1, 2, megint mögé megyek, 1,
2, és most megint elé megyek. 1, 2. Nem haladok tovább, mert igazából teljesen ugyanez ismétlődik, a végére pedig úgy kell megérkeznem, hogy ez a 2, ezzel a 2-vel kell befejeznem, mivel itt a kiemelt egyráhajtásos pálcánk van. Ezt én most elkészítem, és jövök vissza. Végére értem a sornak, és mint mondtam, ugye itt hátul kell befejeznem az utolsó 2-t. És itt volt az első 3 darab láncszemünk, ugye itt ez már nem ide tartozik, és ezért 1, 2, a harmadik láncszembe belecsatlakozom. Itt is ugyanúgy kell csatlakozni, mint hogyha ez egy kis miniatűr horgolás lenne. Amikor nem megy nekem innen, akkor én ki szoktam használni a kampót, és átfordítva egyszerűen beleakasztom. Szóval egy kúszószemmel összehúzom. És most pedig, amit az előbb is csináltunk, ugyanazt fogom csinálni. Ide mögé jövök, áthúzom a láncszemet, és ide elkészítek egy darab rövid pálcát lényegében, és utána emelek még 2 darab láncszemet. Most ebben a sorban a négyzetünket fogjuk kialakítani, ami azt jelenti, hogy ezt itt meg fogjuk emelni sima egyráhajtásos pálcával, ami azt jelenti, hogy nem a szem mögé fogok menni, hanem egyszerűen csak rá a tetejére magasítok, úgymond 1 és 2. A külső vezető egyenes szál marad továbbra is kint, ami azt jelenti, hogy ide hurkolok. Szóval továbbra is kiemelem azt a szálat. Megint mögé megyek. Ja, bocsánat, nem, rámegyek. Rá, és ki. Innen. Megint rá, és kiemelem. Így, azért csináltam most gyorsan, hogy meg tudjam nektek mutatni. Lássátok már itt milyen szépen látszódik, hogy lényegében ez egy négyzetes forma lesz, amit így fog kialakulni ez a négyzetes forma. Most én így körbe megyek ezen a teljes soron, és hogyha ide visszaértem a végéhez, és összekapcsoltam az elejét a hátuljával, akkor jövök vissza, és mutatom, hogy hogyan folytatjuk tovább. Végére értem a sornak, úgy szintén megint belecsatlakozunk az 1-2-3. láncszembe, itt fönt, és megint ugyanazt fogjuk csinálni, amit az előbb, hogy vagyis hát kiemelem, és ide készítek egy darab rövid pálcát, és emelek felfelé 2 darab láncszemet. Na, és most jutottunk el addig, hogy elkészült az első négyzetünk, már megvan ez az oldala, ez az oldala, ez az oldala, és most meg kell csinálnunk a felső részét. A felső része pedig úgy fog elkészülni, hogy megint ugyanazt fogom csinálni, mint a legelső sornál, hogy mögé megyek. Ezáltal lesz neki fölül is egy perem része, és így kialakul a négyzetforma. És itt megint elé megyek. Kiemelem, úgymond. Megint mögé megyek. 2. Megint mögé megyek. 1, 2, és amikor jön a csík, itt ezt megint kiemelem. Itt megint így. És ha megnézitek, most alakult ki a négyzetforma. Na most én ezt megismétlem, elmegyek végig teljesen a körbe, és amikor végeztem, visszajövök. Annyi a lényege, hogy egy minta, 2 darab sor. És hogyha végeztem, utána jövök vissza, és megmutatom a végeredményt. Befejeztem a soremelést, mint ahogy mondtam, egy sor háta mögött, egy sor egyenesen. Látjátok, ilyen nagyon szépen kialakult a minta. Ezek mindig a háta mögött készültek, és ezek egyenesen. 5 kocka készült összesen, és ezután úgy kell befejeznünk az utolsó sort, hogy a háta mögötti sorban legyen. És most pedig jönni fog az, hogy elkezdjük a fogyasztást. Az utolsó sornál úgy szintén emeltem felfelé 3 darab láncszemet, ugyanazzal a módszerrel, előről hurkoltam egy rövid pálcát, majd emeltem felfelé még 2 láncszemet, és most pedig ezeket a szálakat fogjuk összekapcsolni. Készítek egy fél egyráhajtásos pálcát,
majd egy másik fél egyrehajtásos pálcát, így, nem, bocsánat, rosszul mutatom, szóval egy fél egyrehajtásos pálcát, de nem fejezem be, és egy másik fél egyrehajtásos pálcát, de nem fejezem be, és így együtt a 3-at összehúzom. Ezután ez ugyanúgy előről fog jönni, így, majd megint jön egy sor, vagyis a következő rész, egy fél, megint csak egy fél, így a mintánk, ha megnézitek, teljesen folytatólagosan fog maradni, de fölül mindig fogyasztódni fog a láncszemünk. És itt pedig normálisan a külső szembe hurkolva tovább folytatom. Jön a következő. Úgy szintén egy fél, de nem fejezem be, megint egy fél egyrehajtásos pálca, de nem fejezem be. És ezt a 3-at így összekapcsolom. És ezután megint jön egy elölhurkolt szem, jaj, megint egy fél egyrehajtásos, megint egy fél egyrehajtásos, és végül összekapcsolom. Így megyek körbe, egészen addig, amíg vissza nem jövök ide a túloldalra, és utána folytatjuk tovább. Végére értem a sornak. Jelenleg túl nagy változást nem látszik rajta, egyszerűen csak annyi, hogy egy nagyon picit elkezdett befelé menni. És most pedig megint ugye összekapcsolom itt fönt egy kúszószemmel, és most egy rövid pálcát teszek bele, hogy ezzel megmaradjon ez a kitudorodó rész. És ezután úgy fogjuk csinálni, hogy ezt a részt továbbra is hátulra emeljük, ugye, hogy meglegyen ez a csík. Itt ezt hátulra, és ezt a részt pedig előre. Majd megint a következőnél ezt a részt hátulról vesszük, így egybe vesszük ezt a nagy részt, ugye, amit előbb összehorgoltunk, most ezt a részt így teljesen hátra vesszük. És utána ezt a részt megint előről. Ezt a részt hátulról, vagy hátulra vesszük, és a csík, a vezető csík továbbra is előről. Így folytatjuk tovább, végig megyek ezen is, és utána jövök vissza. Elkészültem a sorral, közben ugyanúgy összekapcsoltam, és emeltem felfelé 3 darab láncszemet. Most pedig úgy fogunk haladni, hogy ezeket a sorokat fogjuk itt kiemelni. Egyszerűen elé hurkolva, ezeket most én itt föl fogom emelni. Csak ezeket a kiálló részeket. Ráhurkolok a tűre, előre megyek, és egyszerűen összekapcsolom. Megint ráhurkolok a tűre, arrébb megyek, és összekapcsolom. És így megyek körbe az összes sorban. És így ezáltal még jobban összehúzódnak a láncszemek. Így. És megyünk sorba. Még a következőnél. És a következőnél. És megint. Egészen, amíg a legvégére nem érünk. Még egy kicsit. És így elkezd szépen, tehát láthatjátok, hogy a teteje elkezdett szépen felemelkedni.
még egyet. Amikor már beérek a kezdeti ponthoz, akkor úgy szintén összekapcsolom az elejét a hátuljával, és megint fogyasztani fogunk. Addig, amíg egy egészen szűk kicsi kört nem érünk el. Ide értem megint a végponthoz, ugye? Most itt megint várjunk, csináljuk most úgy, hogy mivel ugye ezek már nagyon a végpontok, ezért ide most én belehurkolok még egyet, mert túl nagy a távolság a szálak között, és ezért most ide hurkoltam. És most láthatjátok, azért most már egész szűk itt a felső rész, de még mindig nem az igazi, viszont maga a sapka, mindjárt mutatom, nagyon-nagyon szépen alakul. Vissza tudok minuszolni. Próbálkozom. Nem lehet. Akkor így megpróbálom, nézzétek meg. Nagyon-nagyon jól néz ki a sapi. És most már igazából nem sok hiányzik ahhoz, hogy teljesen összeszűküljön a teteje, úgyhogy menjünk is tovább. Szóval itt tartunk most. Összekapcsolt, vagyis hát ide tettem egy egyrehajtásos pálcát, és most ezt itt megint összekapcsolom az elejét a hátuljával. És ugye most elméletileg a kocka úgy követelné meg, hogy ezt ide a háta mögé hurkoljam, szóval emelek felfelé 3 darab láncszemet. Nem fogom tudni már mögé hurkolni, de megpróbálhatom esetleg azt, hogy szűkítésben, vagyis a fogyasztásban így hurkolok. Egyet ide, még egyet ráhurkolok a tűre, mögé megyek, egyet ide, és ezeket első 2 és az utolsó 2 így horgolom össze. Megint ide jövök, mögé megyek a mintának, egyet ide, megint mögé megyek a mintának, első 2 és az utolsó 4. Így, és ezzel lényegében ki fog alakulni egy ilyen peremrész, ami lesz a záró, és majd ide fog jönni nekünk a pompon, hogyha akarunk rá tenni. Természetesen, de nem muszáj. Megint ugye jövök ide, egyet ide, megint ráhurkolok, egyet ide, első 2, és az utolsó 4. És megyek tovább. Egyet ide, megint egyet ide, első 2, és az utolsó 4. És úgy szintén megyünk tovább, egyet ide, egyet ide, na, beakadt, még egyszer, szóval egyet ide, egyet a mellette lévő láncszembe, egy ráhajtásos pálcára, ide, első 2, és az utolsó 4. És megyünk, még lesz, egy ide, így, egy a következőbe, első 2, és ezeket összehurkolom. Megint jön egyet ide, következőbe megint, első 2, és az utolsó 4. Oké. Megnézzük, hol járunk. Még van nekünk itt egy ide mellé, és úgy látom, hogy ezzel, igen, nem, várjunk csak,
még van egy. Még van egy utolsó párunk. Szóval egyet ide, és az utoljára beértünk ide. Első 2, és az utolsó 4. És most mutatok valamit nektek. Összekapcsolom még gyorsan, itt a legvégén, ugye itt kezdtük, itt látszik, hogy itt a peremrész. Ha megemelitek, itt látszódik, innen indul a peremrész. Ezt összekapcsolom az elejét a hátuljával, és lényegében ezt én itt most el is fogom vágni, mert hogy ezután tűvel fogunk dolgozni. Oké. Így, és nézzétek csak, milyen itt a felső rész. Től nem kell megijedni, kialakul egy ilyen peremrész. Ez a peremrész ez azért alakul ki, hogy itt fogjuk végigvezetni a fonalakat, nézzétek, így. Itt fogjuk végigvezetni a fonalat, és ebbe a peremrészbe, ebbe gyönyörűen bele fog tudni ülni, most ezzel mutatom, egy pompon. Tökéletesen beleillik, és ezek a pöttyök, vagyis ezek a lukacsok, amik vannak, ezzel itt fantasztikusan oda fogjátok tudni varni a pompont, hogy az ott fixen ott megálljon. Mert én most ugye itt ez egy túl kicsi méret, és így lifeg rajta a pompon, nagyon hülyén néz ki. De hogyha így ki van alakítva neki egy ilyen peremrész, akkor onnantól kezdve abba a perembe szuper jól bele fog tudni ülni, de ezt mindjárt úgyis megmutatom. Most akkor fogjuk meg a horgolótűnket, és innen indulva a végponttól elkezdünk visszamenni az elejére. Ide-oda mozdulatokkal. Így. Bocsánat, nem fogunk tudni teljesen körbe menni, mert túl feszes lenne. Úgyhogy körülbelül a felétől indulva, innen hátulról elkezdhetjük felszedni a szemeket, ide-oda mozdulatokkal. Innen indulunk. Ráhurkolom a fonalat, és elkezdem áthúzni. Természetesen, aki így nem akarja csinálni, nagyon egyszerűen más módszerrel is lehet. Fog egy tűt és egy cérnát, vagy fog egy tűt, belefűzi a tűbe ezt a fonalat, és egyszerűen körbevarja. És most innen elindulok vissza irányba, megint, hogy még a maradék fonalat el tudjam vezetni. Így, megint csak. Oké. És még egyet. A biztonság kedvéért még egyet ide visszajövök. Így. És most, amikor ezzel itt teljesen körbe vagyunk, egyszerűen nullára összehúzzuk. Nézzétek csak. Tök szuperul. És ne ijedjetek meg attól, ha esetleg luk lesz ott, nem lesz ott luk. És amikor felveszitek a fejetekre, meg aztán egyáltalán nem lesz ott semmi. Na, elkészült maga a sapka, ugye azt még ott azt a szálat majd el kell dolgozni, és most pedig jöjjön, mindjárt el is dolgozom azt a szálat, és most pedig jöjjön a pompon, hogy hogyan készül hozzá, mert hogy ezt is vonalból fogjuk megcsinálni. Akkor most készítsük el a pompont. A pomponhoz én így ilyen nagyon-nagyon vastag, puha bundás fonalat fogok használni. Talán pillanat, megvan a cetléje. Itt van még egy bontatlan verzióban, azt a másikat már felbontottam. Szóval amit ez ír, hogy poliészter 100% iszonyatosan pihebú, az simán lehetne belőle horgolni egy plédet, vagy csapkát, vagy bármit. És azon felül azt írja, hogy 10-es vagy 12-es horgolótűt ajánl. Viszont mivel most mi egy pompont fogunk csinálni, ezért én nem fogok 10-es vagy 12-es használni hozzá, nem kötöm, hanem csak simán egyszerűen készítünk belőle egy gombolyagot. Első körben varázsgyűrűt fogunk készíteni. Na, a varázsgyűrűnek pedig ugyanúgy elkészítjük az első láncszemét, majd emelek felfelé még egyet, és rövid pálcákat fogunk készíteni. Azért csináltam most ide, normál esetben ugye, hogyha vékony a fonál, akkor nem kell csinálnunk még egy láncememelést, de mivel vakon fogunk dolgozni, ezért jól jön, hogyha lesz itt egy ilyen
luk, úgymond, amiben bele fogjuk tudni majd kötni az elejét a hátuljába. Szóval ettől a szemtől számítva 8 darab, vagyis még 7 darab rövid pálcát készítek. 1, 2, de ez is természetesen attól függ, hogy mekkora pompont szeretnétek készíteni. 3, 4, 5, egy picit beljebb húzom, hogy lássam, hogy mennyinél járunk, vagy milyen szélességnél. Hát ennél ezt a fonalat nagyon-nagyon nehéz behúzni. Oké, akkor lehet nem 8 lesz, 5, 6, 7, 8. Na, még mindig óriási nagy a luk. Megpróbálom úgy behúzni, hogy ne szakítsam el, de mivel szőrös és vastag, hát meg sem mozdul. Jó, akkor ez marad így, és még teszünk ide még 2 láncszemet, még 2 rövid pálcát, 8, 9 és 10. 10 darab rövid pálcából fogjuk készíteni ezt a pompont. Összekapcsolom az elejét a hátuljával, ugye, mint mondtam, itt nagyon jó ez a kezdőpont, hogy itt bele tudok menni, mert egyébként megmondom őszintén, hogy nem találnám meg most jelenleg a kezdeti pontot. Itt nagyon-nagyon minimálisan látszódnak a fonatok, de azért ezt ne gondoljátok, hogy ezt lehet ugyanúgy csinálni, mint hogyha ez egy sima fonal lenne. Szóval ezt most igazából vakon fogunk dolgozni, emelünk felfelé 1 darab láncszemet, és elkezdünk rövid pálcákat készíteni, de lehet igazából egyrehajtásost, ez még jobb is. 2 láncszemet emelünk, és készítsünk egyrehajtásosokat, hamarabb elkészül a körünk. Most ugye ennél a sornál itt duplázni kell ahhoz, hogy teljesen ki tudjunk szélesedni. Hát próbáljunk meg ugyanabba a lukba beleszúrni. Szóval első szem dupla, aztán megint dupla, 1, 2, és próbáljunk arra koncentrálni, hogy mivel 10-del indítottunk, a következőnél ugye meg kéne lennie a 20-nak, minden esetre, ha nem lesz meg, ha ugyanilyen fonálból csináljátok, próbáljátok meg azért szorosan egymás mellé, úgy kitapogatni az ujjatokkal, én is úgy csinálom, hogy itt azért látszik, itt volt az első, most itt van egy, nem tudom mennyire látszik, mindjárt kibukik a körmöm, itt a következő luk, azért úgy nagyjából érezhető, nagyon nehezen, de érezhető. Szóval én is így tapogatok. Jött a következő luk, ide is dupla. Így, aztán jön a következő luk. És ez is attól függ, hogy mekkora pompont szeretnétek. Na most ennél bőségesen elég így egy sor, és ezután pedig rögtön lefelé fogunk haladni. Ja igen, és amit elfelejtettem, tömőanyag mindenképp kelleni fog bele. Jó, még egy picit megyünk arrébb. Így is jön az utolsó. 1 és 2, vagy igazából nem is tudom már, mert visszaszámolni sem tudom jelenleg. Hát így, hogy beszélek, még koncentrálni sem tudok a számolásra. Azért, hogyha szétnyitom, és közelebb hozom, nézzétek, azért nagyjából látszik. De tényleg nagyon minimálisan, és itt ennek ez a fele a szebb, szóval itt most a hátsó felét fogjuk majd használni. Úgyhogy ahogy így kunkorodik befelé, de ez természetesen minden fonálnál másabb. Csak itt bent jobban összeállnak a szőrök. Itt meg nézzétek, itt teljesen szépen áll. De ezt utólag akár mondjuk egy fésűvel is át lehet fésülni, és akkor még bolyhosabb lesz. Na itt most, mivel egyrehajtásos pálcát készítettünk elő, 2 nagy láncszem volt, azért itt nagyon könnyen bele tudok menni. És ennél a sornál pedig lefelé fogunk haladni teljesen egységesen. Csak sima egyrehajtásos pálcákat fogunk készíteni. Ez lesz a harmadik sor, a negyedik sorba pedig szűkítünk és zárjuk is a kört. Szóval most én itt teljesen körbe megyek. Na, itt a lukom. Tényleg nagyon nehéz, viszont mi a mutatós? Van, aki úgy oldja meg, hogy vesz kifejezetten ilyen anyagot, és vág belőle egy négyzetet,
vagy egy kör alakot, hát a kör alakkal mondjuk nehéz, vág belőle egy négyzetes formát, és utána pedig egyszerűen az oldalakat elkezdi fölhúzni, és egy kört alakít ki, összevarja, kitömi, és kész, megvan a pompon. Ezeket a pomponokat meg is lehet vásárolni, online meg lehet rendelni, csak megmondom őszintén, hogy olyan sok idő még megjön, meg ráadásul én úgy vettem észre, hogy amíg megveszem mondjuk egy ilyen fonalat, nem tudom, 1000 forintért, addig lehet, hogy egy pompont veszel meg 1500-ért, és ebből az egy fonálból mondjuk kijön akár 30 darab is, mert annyira minimális fonal mennyiséget vesz fel, viszont abból meg ugye az egy darab. És ugyanúgy ki kell fizetni a postaköltséget és mindent. Lehet, hogy egy kicsit melósabb, viszont sokkal több jön ki ebből, mint abból. Jó, és akkor itt véget is ért a sor, nem a végéhez értem. Most összekapcsolom az elejét a hátuljával. Na, megtalálom, itt van. Oké, és most pedig, na látjátok, már most olyan formája van, mint egy kis gömbike. Kifordítom akkor is, csak mondom, ez a fele nekem most ugyannyira nem tetszik, a másik fele sokkal jobban tetszik. Ezt be is húzom ide középre. És akkor most pedig elkezdünk szaporítani, vagy fogyasztani. Azt gondolom, tudjátok, hogy hogyan kell. Emelek felfelé úgy szintén 2 láncszemet. 1-2, és elkezdem fogyasztani. Egy-egy ráhajtásos, amit nem fejezek be. Így. Egy-egy ráhajtásos, amit nem fejezek be, és összekapcsolom. És megyek tovább. Ugyanúgy, ahogy a sapkának a felső részénél. Egy ráhajtásos nem fejezem be, egy ráhajtásos nem fejezem be, összehúzom. Oké, mehetünk. Egy ráhajtásos összekapcsol. Egy ráhajtásos összekapcsol. Igazából azért nem is tudom nektek ezt így úgymond mutatni, mert ez a szörmók, ez annyira eltakarja magát a folyamatot is, hogy nem látom túl sok értelmét, de azért remélem, hogy így lehet érteni. Nagyjából azért nem mutatom meg másik fonállal, mert ha a lépéseket végigveszitek, ugye tök egyszerű. Kezded 8 rövid pálcával, utána mindegy számba dupla, következő sorba dupla egy ráhajtásos pálca, és végül csinálsz lefelé egy sima sort, majd utána elkezdesz fogyasztani ugyanúgy, mint az első, vagy a második sornál, és a végén pedig itt hagyunk egy lukat, így elkészültünk, hagyunk egy lukat, itt ezt megtömjük tömőanyaggal, majd egy tűvel körbevarjuk, és jó szorosan összehúzzuk, és akkor egy szép gombolyagot fogunk kapni, ami már kitömött, összehúzott állapotban így néz ki a végén, és egyszerűen csak, amit mondtam az előtte, hogy itt van a sapkának ezek a lukacsos részei, itt nagyon egyszerűen tűvel és cérnával föl tudjátok applikálni a sapkát a tetejére, vagy a pompont a sapka tetejére, és nagyon jól fog kinézni együtt a kettő. Na most felapplikálva, mindjárt mutatom, ez így néz ki. Szerintem nagyon szuper, én közben vartam rá egy ilyet, megmutatom ezt is közelebbről, és ennek a linkjét, hogyha szeretnétek, akkor beteszem majd a videó alá a kommentekbe, és lényegében ez lett volna a mai kis videónk. Remélem, hogy tetszett nektek, nekem nagyon-nagyon tetszik, én szerintem hordani fogom, nem szoktam sapkát hordani, azért nem varrom fel, mert felnőtt méretben ugye nem igazán tetszik nekem az, hogy ott van ez a pompon, de még lehet, hogy felvarrom és kipróbálom úgyis, meglátjuk, és hát nekem nagyon tetszik, szerintem tök jó ez a minta, egyszerű, szép, és tényleg még felnőtt méretben is nagyon mutatós.
Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, remélem nektek is tetszett, ha igen, akkor kérlek nyomj el egy lájkot, kövess be, és hogyha van kedved, akkor gyere és csatlakozz a YouTube csatornámhoz, ott is van klubtagság, elkezdtem feltölteni oda is videókat, vagy nem videót, hanem mintákat, jelenleg egy darab hóember, mini hóember amigurumi mintája van feltöltve, magyarra van fordítva, és szerintem nagyon cuki, és hogyha úgy gondolod, hogy szeretnéd másnak is, hogy eljusson máshoz is, akkor nyugodtan oszd meg, minden videóm nyugodtan osztható, és ha még esetleg szeretnél mást is, ha a videó fülre kattintasz, rengeteg videó megjelenik, amiket már eddig elkészítettem. Szóval köszönöm szépen még egyszer, hogy velem tartottatok, jó alkotást kívánok mindenkinek, és szép napot!